Elvileg megy. Na gyere Ricsi, kamerát te meg kézből, az a biztos. Egy felvételen nem... Jobb kézzel kapasz vagy a csőben. Jó van. Újra rá lehet lépni. Még a rongyomnak is megvan a hely. Vigyázz a rongyra. Jó, oké. Azt a kurva. Akarom mosni. Én ide ülnék le. Jó. Ne ugrassam, itt van a fejem felett valami cső. Hát fogalma sincs, mit vállaltál. Dehogy nem. Valami kéne. Na menjél. Pálinkát hoztál? Nem mertem, mert az cégekkel. Milyen hangos? Mi ez itt hátul? Mi ez? Tápszivattyú, megy Ja. fel. Óvatosan ugrassál, az még a fejem Sajt a felett. csisek. Mi a picsának? Túlélem valahogy. Azt a kurva. De hallod? Itt valami szélvédő mosó. Még! Most lépte az ablakot előttem. Ez ilyen szar. Kérjél mosást, nem látom ki van. De azért jó fogja amúgy, nem? Jó, hát. Na most tesz tudni. Ugye az itt a kokó mögött. Hol? Az a baj, ez nem fordul amúgy, mint egy volt, bazeg. Állj meg, kérjünk mosást. Nem látom, kurva szarít. Húzd le. Töröljétek meg egy kicsit! Töröljétek meg egy kicsit! Nem lát ki, annyira aggódik. Kurva Neki szarít! itt. Nagyon fasza! Megyünk az SBO-ra utána, nyugi. Amúgy elindítottátok a felvételt? Basszak, be fog állni a nyakka. Úgy kell beszéltem, hogy ne kúrjam össze. Sierra-val nem jössz? Nem. Annyira nem úgy megy, ahogy akarod, ugye? Azt, hogy tényleg zörög mindent, de muszáj lenne. Menj az esély rá, hogy ezt megmondom. Elég sok. Nem az, annyira nem vicces ám. Neked a te hiszem, hogy jó, bassz meg. Még burulunk. Én addig ki nem szállok, amíg van benne benzin. Miért? Ja, hogy most? Ja. Az nem lesz szám kurva jó. Csak mert igen, bekezd állni a kezem. Ezt óvatosan megyek. Én azt elhiszem, csak itt fejem körül mindenhol vas. Ezeken nem is merem küldeni, bazdmeg kiszakad alulunk minden. De amúgy ott nem, itt a hátsó kanyarban nagyon olyan érzés. Most legközelebb bukóba ülök be, bazd meg, hogy ne kelljen fosnom. Tudod, hogy trükköt. Jó volt? Jó. Fáradtok? El lett indítva? Aha.